A Rozsnyói Magazin szeptemberi utolsó adását láthatják. Üdvözlöm nézőinket! Ahogy már megszokhatták, a hónap utolsó adásában televíziós archívum szerepel. Divat lett a retro a zenében, irodalomban, ruházkodásban. A 24. Rozsnyói vásár sem került el, itt is helyet kapott a nosztalgia, legalábbis a kínált műsorban. Egy kis színes anyag maradt még most műsorunk végére. Újkori vásári sokadalom. Bódik, sátrak, na és az égiek kegyelme. Az őrtoronyból ilyen látvány fogadta a vásárba érkezőket sorrendben a 24. háromnapos sátoros ünnepen. Most jöttünk még. Valami elképzelés, hogy mit is vásárol? Valami, de nem tudom, hogy fog-e sikerülni. Hagyományosan a főtér bal oldalán voltak, akik ételt, italt árultak. A fő utca, a tér többi részén pedig a kereskedők. Nyitották egy presztlaval, azt mondom, trošku iný sortiment. Vásároltak már valamit a vásárban? Igen. És mit vásároltak? Fakanalat. Hát mi kell omlítani ott otthonra? Későjöttünk, és csak itt kaptam a sarkon helyet, és ezért ez forgalmon is lehetett venni. De nem panaszkodom, úgyhogy... Először vannak? 4 évvel ezelőtt voltam, azóta sajnos nem tudtam eljönni, de most másodszor vagyok itt. Aj programi, aj nákupi, aj ľudí máme veľa. Aj peniaze. A peniažky, tá už kto má, má, kto nie, nie. Ahhoz képest, hogy először vagyok itt, hát nagyon kellemesen meglepődtem, nagyon tetszik. A főtér északi részén kézművesek utcáját alakította ki a város és a Gömöri Kézművesek Társasága. Legalább be tudnak mutatkozni az itt lévő kézművesek, és nagyon jó visszhangokat is jönnek vissza, hogy végre valami nem csak a kínai aruk, ha végre kézműves cuccok és kézműves portékok, amivel válogatni is tudnak az emberek. No, my ako remeselníci sa veľmi tešíme, že takáto ulička sa tu vytvorila. Ďakujeme Ďuribu Naďovi z Krasnohorskej Dlhej Luky za remeselnícke združenie, Gemerské remeselnícke združenie. Voltak kézműves bemutatók, ami iránt főleg pénteken volt nagy az érdeklődés. Fazekas vagyok, és népművészeti kerámiát készítek, és van rá érdeklődés, tetszik az embereknek. Sokan örülnek annak, hogy most itt ilyen látható helyen vannak a kézművesek, mivel hogy azelőtt is voltak már így ilyen standok, de egy picit úgy el voltunk rejtve, úgyhogy nagyon kevesen találtak ránk. A 24. Rozsnyói vásárban 260 elárusító hely fogyott el, és 18 kézműves mutatta be és árulta portékáját. Közel 10 éve oktatási nevelési támogatásban részesülnek a magyar iskolába lépő elsősök a Cseh és Szlovákiai Magyar Alapítvány és a Rákóczi Szövetség jóvoltából. A támogatások kiosztását az előző évektől eltérően most szeptemberre időzítette az alapítvány. A Rákóczi Magyar Házban működő Rozsnyó és Vidéke célalap koordinálja az óvodások és az első osztályosok beiratkozását. Szlovákia déli járásaiban a programot anyagilag a Cseh és Szlovákia Magyar Kultúráért Alapítvány és a Rákóczi Szövetség támogatja. A beiratkozási ösztöndíj vállalkozók és vállalatok adományaiból gyűlt össze. Hála Istennek az idei évben már volt arra példa, hogy ipolysági vállalkozó vagy más Szlovákiában illetékes magyarországi vállalatok is támogatták ezt az ösztöndíjat. A beiratkozási ösztöndíjat 2 időszakban adják át a szövetség munkatársai. A szülők egy része júniusban kapja meg, másik része pedig szeptemberben. Ennek van egy praktikus oka, hiszen számos helyszínen kell ezeket az ösztöndíjakat átadni. Ugyanakkor van egy másik vonzata is ennek a szeptemberi átadásnak, hogy amikor már a gyerekek elkezdték az iskolát, és bizonyossá vált az, hogy valóban magyar iskolát látogatnak, onnétól kezdve úgy tekinthetünk rájuk, mint magyar iskolásokra. A 10 000 forintos ösztöndíj támogatás megkönnyíti az iskolakezdést, és nem utolsó sorban a szülők döntik el, hogy mikor és mire használják fel. A rozsnyói járásban 118 magyar iskolába iratott elsős kapta meg az idén a támogatást. Meseszínház és táncház. A népies hangulatú szombat délután a Csamadok területi választmánya és a Búzavirágtáncsoport szervezte.
A Csamadok nagytermében gyerekek és felnőttek Badin Ádám meseszínházát hallgatják. Ez volt a délután első részében. Ez is egy próbálkozás arra, itt a Csamadokban szeretnénk ezt rendszeresebbé tenni, és nem csak úgy, hogy én a meseszínház játszik, hanem a meseszínház meghívására más sok is játszanak. Hát meseszínház egy évben maximum két bemutatóval új mesével jön elő, ez kevés, mert mindig újat kell adni, de nyitottak vagyunk bármiféle dologra. Ezzel most, hogy most szombaton legyen is a táncász keretében, ez is egy újfajta próbálkozás. Kaptál valamilyen szerepet? Igen. Mit játszottál? Valami gyereket. És ott tetszett neked ez a meseszín? Jó volt, vicces volt. A délután második részében táncház volt kicsiknek és nagyoknak. A táncház keretében az év eleje mindig lehetőség a répi tánc megszerettetésére, állítja a Búzavirág művészeti vezetője. Ilyenkor iskolai év elején szeretnénk, hogyha fiatalok eljönnének és látnak, hallanak, hogy miről is van szó, mit is csinálunk, hiszen mindig szükség van fiatalokra. Maradt az egy héten egyszer próba a Búzavirágnak? Lehet, hogy az új iskola év majd haz egy kis változást és újítást, és lehet, hogy megint majd előjön a régi kétszer hetente próba. Besegített valamit az, hogy az egyházi alapiskolában működik egy gyermektáncsok? Természetesen ez mind segítség, akár itt Rozsnyón helyben, akár falukon, mert az emberek, illetve a gyerekek már ezzel kapcsolatban vannak. Hát ott játszottunk, meg olyan nevetséges volt, vicces, ugráltunk. A táncházban a talpalávalót a Salgótarjáni Kincsér zenekar húzta, a táncházat pedig a pozsonyi Ifjú Szívek táncosai vezették. Kérés alapján azt tanítanak, amit csak mondunk, annyira jó táncosok ők, és nekik nem probléma eltanítani. A jó hangulatú, játékos, zenés, táncos délután a Csamadok területi választmánya és a Búzavirág táncsoport szervezte. Anyagilag a Szlovák Köztársaság Kulturális Minisztériuma támogatta a rendezvényt. Súlyos bányaszerencsétlenség történt az alsósajói Szidelit bányában szeptember 19-én. Éjszaka fél kettőkor a fúron munkálatoknál leszakadt a mennyezet, és a törmelék maga alá temetett egy bányász. A 29 éves Gemerszká Polomai bányász, két gyermek édesapja, nem élte túl a balesetet. A szerencsétlenség okait vizsgálják. Ezen a tárna szakaszon eddig még nem történt baleset. Kedves nézők, most pedig rövid hírek következnek a folytatásban. Szeptember 15-én szombaton ért véget a Tempus Art Alternatív Színházi Fesztivál. A legjobb férfi alakítás díját az osztravai Bille Gyivadló Színház férfi tagjai nyerték. A késő este kezdődött groteszk sitalpas előadást a hat férfi mesztelenül játszotta végig. A legjobb női alakítás díját a brüsszeli Daniela Luca, a Madame Butterfly pillangó kisasszony megformálásáért kapta. A legjobb rendezés díját a zsűri a lengyel Okno Színháznak ítélte. A fesztivál fődíja Magyarországra vándorolt a Kompánia Társulat Romeo és Júlia bemutatásáért. Szeptember 11-én érkeztek Rozsnyóra a Rákóczi emlékfutás résztvevői. A futókat Kardos Ferenc alpolgármester fogadta a városháza előtt, és felkötötte a város 2007-es szalagját a stafétára. Az emlékfutás résztvevői koszorút helyeztek el a városházán. Sorrendben a 11. emlékfutás szeptember 3-án rajtolt Ónodról, az Ónodi Országgyűlés 300. évfordulójának tiszteletére. A 9 váltó futó 5 országban közel 2000 kilométeres távot tesz meg. A Betléri Kastély Múzeum Nádasdi termében a nádasdi huszárokról tartott előadást Harald Szkala cseh hadtörténész szeptember 10-én. A kastély ebédlőjének használt terem falán láthatók a huszárok portréi. A történész 3 éves munkásságát foglalta össze előadásában. Eddig két ismeretlen andrási portrét is sikerült beazonosítania. A huszárokról szóló tanulmányát már 2 könyvben is sikerült megjelentetni a történész. Eddig tartott a Rozsnyói Magazin mai műsora. Kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket.
Jövő héten újra várjuk Önöket a TV képernyője elé. A viszontlátásra!